Varga Zoltán rali versenyzőt kérdezem, hogyan viselkedjünk kint az utakon az autóinkkal? Hát menjünk, mint az állat, indítsuk el, nyikorogjon a kerék, lássák a busz megállóba, mindenki nézzen, 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, a körforgalom. Zoli, nem jó. Arról beszélj, hogyan közlekedjenek az emberek az autókkal, hogy mindenki épségben hazaérjen. Valami ilyesmit. Hát én biztonságban vagyok, és én épségben hazaérek, én a többiek nem tudom, hogy. Tehát jövök ki fel a körforgalommal, megrajzolom, ki is intek a busz megállós embereknek, 3, 4, 5, még a zöldet elérem. Nem jó. Ez egy rendőrségi videó lesz, és itt fontos, hogy a biztonságról beszéljünk, a megfelelő úttartásról, valami ilyesmit mondjál. Jó, most nem a ralipályán vagyunk. Akkor azt tudom mondani, amit 79-ben mondott az oktatóm, fordítsuk el a kulcsot, induljon be a kocsi, gáz megy, kuplung jön, és akkor figyeljünk oda a 70 éves bácsira, aki nem tudja, hogy mi a féktáv, csak hogyha az ebből az övé, fölteszi a botot, és neked meg kell tudni állni, figyeljünk a busz megállóban lelépő gyalogosokról, és akkor a autóstársainkról, legyen az nő, fiatal, öreg, és akkor ez így működhet, ez unalmas, de biztonságos.